Na álljon meg a menet. Tehát lesz egy gombos megnyomás, ami a hackerivel segíteni fog. Az fogja nyomni, mint a hackeri nyomna. Be like a keybind that if you just want almost an auto rotation, you can opt into that, and it will just automatically cast the next recommended ability. Úristen! Egy gombos lesz a játék? Én fixen egy gombot fogok nyomni. Ion házikosztász 46 perces interjú, geci. Blizzard Entertainment méltó képviselője, srácok. Ion házikosztász mesterünk stopperra elkezdte mérni, hogy mikor fog visszaéledni, érted? Nem volt addon régen meg Víkaura, stopper órát elővette Ion házikosztász, és mérte, hogy mikor fog visszajönni, tesó, a boss. Micsoda, mit mondtál? Welcome to a special edition of WoWCast, where we're going to talk about a patch 11.1.7 feature, and then a broader discussion about add-ons in World of Warcraft. Új, az addonokról lesz szó, gyerekek. World of Eljött az idő, srácok, hogy az addonokról van szó. Warcraft content creator. Amúgy igen, egyre több baja. I'm the raid leader of Team Liquid, the WoW Guild. De hát mit keresünk? Ja jó, Hopeful is itt van, oké, Hopeful itt van. Basz meg ezt a csávót, geci. Okay. And a content creator as well. And I'm Ian Hazikostas, game director on WoW. Srácok, Liquidből a raid leader itt van, srácok. Oké? A Liquidből. And it's a pleasure to be here with you guys. Very excited to be here. So what are we doing in 11.1.7? Fú, gyerekek, A whole ez bunch of fun parasz. stuff, but one of the features that we're extra excited about is a new UI option that we're adding called Rotation Assist, which is Oké, gyerekek, egy új UI lehetőség lesz, amit úgy hívnak, hogy rotációs segítő, egyenlő hackili. really designed to help players who are maybe Assisted highlights. picking up a new spec. Lehet, hogy akkor ez csak egy ilyen felvillanó lesz? Nem biztos sem, ez lehet, hogy tényleg egy ilyen Or want some hackili-szerűség lesz. guidance on what Mutattak abilities róla? they should be using when, without having to turn to Nem, ott van ott van a cuccos srácok ott alul, jó, hogy nem látszódik felirat miatt, de bevilágított a cucc. Bevilágított a cucc, oké? Mert van egy olyan addon, ami csak világít, amúgy is így nyomod azt a gombot, ami világít. for it. So we've seen that, there's an add-on called Hekili that is Hackili? very popular with a lot of players. We're basically building in a very similar version of that into the base UI that you can opt into. That will, no matter what DPS spec you're playing, highlight the recommended next ability given, your current energy. Oké, tehát arról van szó, hogy hackili bekerül a játékba, srácok, mint nem addon. Erről van szó. Ez például nagyon durva már kezdésnek. What's Ez még csak a kezdés, srác. going on around you, and so forth. One extra thing that we're also going to do, which maybe goes a bit beyond what the add-ons can do, is also have a one-button version of that, where there'll be Na álljon meg a menet. Tehát lesz egy gombos megnyomás, ami a hackerivel segíteni fog, és azt fogja nyomni neked az egy gombos spelled, azt fogja nyomni, mint a hackeri nyomna. be like a keybind that if you just want almost an auto Úristen, rotation, you can opt into that, and it will just automatically cast the next recommended ability. Úristen, geci. Úristen! Egy gombos lesz a játék? Tesó. Én fixen egy gombot fogok nyomni. In the sequence. There'll be a small GCD penalty associated with that, but we want to make sure that this is for accessibility purposes, that it's there for people who maybe just honestly aren't interested in the gameplay of like mastering their spec. They want to Tehát arról szól, hogy azért rakják ezt be, hogy aki nem annyira érdekelt abban, hogy masteringelje a spekjét, az csak így nyomogatja a gombokat. Úristen, geci. Úristen, tesó. Ez nagyon durva, srácok. Ez fel tudtátok dolgozni, hogy miről van itt szó amúgy? Úristen, tesó. Itt arról van szó, srácok, hogy még soha eddigi életben, ez olyan, mintha azt mondanám, ez olyan, mint egy bot lenne amúgy, vágod? Közlekedés malachal. Ez olyan, mintha azt mondanám neked, hogy ez egy botolás, igazából, csak egy gombot kell nyomni, mint a Metin 2-be.
Ja, hogy Small GCD penalty, igen, azt mondta, amúgy az jó hangzik, igen. Szóval lesz benne egy olyan, hogy azért nem olyan jó. Igen, akkor az azt jelenti, hogy akkor igen, úgy azt jelenti, hogy nem tudsz vele akkorát kitolni. Oké. Explore Azeroth and experience the... Tehát ugye most arról beszélünk, azt előre elmondom, hogy ugye valaki, aki nem akar ezzel foglalkozni, megnyomja az egy gombját, és akkor azzal megy folyamatosan world questezni mindenféle dolgot az Outworldbe, stb. the story and the mechanics kind of get in the way of that sometimes. This should be for them. Ideally, this is not a tool where someone is like being told by their raid leader to stop trying to DPS manually and just turn on the one button mode to meet some DPS check. Aha, oké. Tehát arról beszél az Ion Hazikosztász, hogy ez arra nem lesz jó, hogy te keménykedjél, hogy te egy gombon megcsinálod a játékot. Tehát azt akarja mondani, hogy ez nem egy olyan dolog, hogy bekapcsolod, és akkor elkezded nyomni az egyes gombot, akkor te vagy te vagy a God tier karakter, tehát akkor te vagy a DPS tetején. Azt akarja mondani Ion Hazikosztász. Hát nem tudom. That we want to give you the tools to kind of go through that organic progression naturally. Great. But so the rotation assist doesn't come with a penalty or anything like that. That's just we're going to show you what your next button is. Exactly. Right. It's very similar to the Hakili add-on. It's kind of reflecting, Tehát maga a Hakili addon az teljesen ugyanaz, mint a Hakili igazából, srácok. Tehát a Hakili addon az egy Hakili addon lesz, plusz mellé lesz egy ilyen, hogy automatikusan, azért durva ez a dolog amúgy, ez azért nagyon para, mert ugye a játék, mert ugye ilyen addon nem létezik szerintem, ez már botolásnak minősül, hogy te ugye nyomod az egy gombot, és tudja, hogy melyik lesz a következő, ugye, mivel Hakilit használsz, tehát tudja, hogy melyik a jó addon, melyik a jó spell, és azonnal átszkripteli úgymond, és akkor nyomod, akkor mindig a jó spellt fogja nyomni. Ez nagyon-nagyon parán hangzik amúgy, srácok. Nagyon parán hangzik. Hát én például biztos, hogy ki fogom próbálni az egy gombost amúgy. Hát fixen kipróbálom az egy gombost, tesó, hát ez geci nagy. Ez geci nagy. Tehát mondjuk egy nagyon nagy GCD lesz rajta, és élvezhetetlen lesz. Hát meglátjuk, lehet, hogy lesz, hogy valaki csak hészre megy, hogy minél kevesebb legyen a GCD penalty. Full hésztes buildes egy gombos karakterek incoming. It's the latest kind of established theory crafting, and it's something that we continue to update, with spec changes and clash. Jó, tehát ugye azt mondják, hogy ezt a dolgot ezt felül is update-elni szeretnék nyilvánvalóan. Ideally, it all's born out of the idea that we've seen a valuable tool that players feel like they should be looking outside the game to download, and we'd rather just reduce the barriers to that and make it available to everyone. Okay, yeah, because there's two parts of it, right? Like Tehát arról szól, hogy az ugye, hogy most külön letöltöd a Hakilit, és akkor ugye berakod, feltelepíted, igazából két gombról van szó, két gombnyomásról, de nem kell, ott lesz benne az alap World of Warcraft cuccba. Tesó, ezt biztos, hogy kipróbáljuk. Tehát ez amúgy ez hatalmas, az egy gombos megoldás. Tesó, hát az lenne a verseny, hogy mennyit bírsz egy gombbal megcsinálni, vágod? Tehát az lenne a kemény, egy gombbal mennyi DPS-t viszel, tesó, azt egy gombbal levered majd az embereket a pugon. Advanced is, I want to really go into this as the one button thing, but that's not necessarily everyone that's going to use this. Like, I think this game, especially new players getting into it, it can be, there's a lot going on within a particular class, and you can be Ugye a Max azt mondja, ugye ő itt ugye, ő a Liquidnek a team leadere, ugye hopeful benne van, úgyhogy szerencséje van, de amúgy nem szeretem ezt az emberkeit annyira. Mert ugye nem vagyok likvides, de most már likvidesek vagyunk, oké? Tehát most már likvidesek vagyunk mi is. Az a lényeg, hogy most azt mondja a csávó, hogy ugye nagyon sok minden van a játékban, ugye, de ezt már tudjuk, ezt már beszéltük is. Szerintem, hogy amikor belépsz a játékba, akkor mindenféle fasságok vannak, hogy érted, hogy talentrendszer, akkor ez a spell, azt kell csinálni, ezt kell elnyomni akkor, stb. És ugye nagyon sok ember ugye erre nem kíváncsi, tesó, hogy ennyi mindent kell nyomni. És ugye ez azt jelenti, hogy mínusz player. Oké, ez azt jelenti, hogy mínusz player, ezért ezzel a cuccal lehetséges, hogy 10 emberrel több ember fog játszani a játékba, és chillesen. Én amúgy nekem ez tetszik, mondjuk az nem tetszik, hogy van rajta amúgy
globál CD redukolás, tehát most oké, értem én, de azért ezt akkor már be lehetett volna vállalni, gyerekek. Akkor már azért a fasznak azért nagynak kéne lennie, nem? Azt azért be kellett volna vállalni. A little lost trying to figure out exactly what I should be pressing. So even just using it as like as a guide to start learning your. Igen, ugye ő azt mondja, hogy ez a Hekiri például, ugye a Hekirit mindenki ismeri, ugye, hogy Hekiri ugye mutatja, hogy milyen spellek vannak, és akkor ő azt akarja mondani, hogy ez igazából csak egy ilyen tanulás fázis, hogy ő tudod, hogy igen, ezután ezt nyomtag egy gombos gombom, oké, akkor most már én is fogom tudni nyomni magamtól ezt az egy gombot. Tehát ezt egy izével akarnák csinálni. Cast sequence-el nem tudod nyomni amúgy, mert ennek az a lényege amúgy, ennek a cuccnak, hogy ez tudja magát, ez automatikusan tudja, hogy melyik fog jönni. Tehát én úgy gondolom, hogy ilyen makró nem létezik, amelyik tudja, hogy mikor proccol, micsoda, és úgy fogja használni, oké? Tehát ez a nagyon durva, ez a nagyon para. Hogy jó, nyilván most biztos, hogy nem 100%-osan professzionális. Nyilván, oké, ez biztos, hogy nem professzionális, tehát egy gombbal szerintem, hogyha nem lenne GCD reduk, akkor se tudná max DPS-t kivinni, ezt garantálom. Viszont elég jó kényelmi funkció, úgyhogy nem rossz. Class and move off of it eventually, but just having a base understanding of what actually should I be doing at a base level of. Igen, tehát hogy mit tudnál That's csinálni, really exactly ugye? the motivation on our end. I mean, especially with warbands and War Within, we see lots and lots more alts, and leveling is pretty quick. You got a bunch of warbound until equipped gear that you're passing over to a new character, and just jumping into their full rotation. We've never played the spec seriously before, can be a pretty serious undertaking. Jó, tehát azt mondja, ugye, hogy nagyon sok az alt karakter, felhúzod adatot, megnézed, mit tud ez a karakter, elmész a dummyhoz, stb. Erre most itt lesz az egy gomb, és akkor meg tudod nézni, hogy miről van szó. Oké. And for some people, this may be enough for them, and that's fine too. But we recognize that there's so much. WoW has such a high skill ceiling that just recommending what the next ability is isn't going to really remove that or fully solve that. There's still the muscle memory that you need to form, and then all of the nuances of like. We might have a recommendation for a rotation that makes sense if you're fighting a target demi, you're fighting patchwork, but when you need to plan around the fact that you're going to have to move in 4 seconds, that's a whole different like layer of skill that still rests with players. Yeah, I know when I'm trying to, play a new. Köszönöm szépen, Noizdi, a 22. hónapot, köszönöm szépen, Ram. Arigato. Back for the first time or haven't played it in years, it often feels like I've got like a 30-minute checklist of, okay, I got to set up my keybinds, got to make sure. Jó, tehát most folyamatosan ezt csetelik amúgy srácok, hogy belépsz a karakterre 30 percet az action barra, baszakodok, tesó, új a karakter, astom, hol vagyok arccal, ez mindenkinek ismerő szerintem, oké? Tehát erről van szó. This ability's changed since 2 expansions ago, I got to rebind that. And then I got to go and read some guides and figure out how all my new rotation works, and here's how the new set bonus works. So I could see it being really nice to just have this is a way to jump in to some content to do with your friends and have it work out nice and easily. One thing that. Figyelj, szerintem ez. Nem tudom. Nem tudom, most ez itt parán hangzik, hogy egy gombod van, és magától nyomja a spellt. De annyira jól el tudják adni, hogy én is azt mondom, hogy it's okay. That jumps out to me is that a lot of the content I'd want to do would be like delves or keys. And in either of those cases, there's a lot of AoE. Yeah. Is this going to have are we going to detect whether we're fighting 3 targets, 5? Na igen, na például, hogyha ahol van mondjuk, akkor vajon tudni fogja-e, hogy itt most 3 target van? Biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem tudja mi az, hogy ahol. Úgyhogy ez már alapban egy probléma lesz szerintem. 5 targets, and is it going to cast my Arcane Explosion instead of my Arcane Blast, or is it just always going to be a single target? It's not just single target. There is, some sense. Na jó, azt mondta Ion Házikosztász, nem csak single target. Of how many enemies are within your range. Tudja, hogy hány ember van körülötted. Játszik, itt valaki szét fogja hackelni a játékot, gyerekek. Itt valaki szét fogja hackelni a játékot, tehát ilyen dolgot beraknak a játékba, ilyen funkciókat, itt hackelés lesz, geci. Úristen, tesó. Szenze, tudja, hogy hány ember van körülötted. In front of you, etc. And so that will affect the recommendations. Again, the goal is not. Nem, PP-ben esélyed nincs. Jó, azért az, hogy esélyed nincs, az túlzás amúgy. Tehát azért azt tegyük hozzá, hogy van egy gombod mondjuk,
és azzal az egy gombbal, ugye, amíg neked, ha neked nagyobb az item leveled, akkor az egy gombbal meg foglak verni, valószínűleg. Tehát, hogy azért itt lesznek itt olyanok, hogy egy gombot használsz, és kiütöd az egész helyet. Biztos, hogy nyomni fogjuk amúgy egy gombos játékot, mert eszméleten jól hangzik amúgy. Főleg Flame Strike egy gombbal, geci, de komoly lehet. Figyelj, 3000 rióig egy gombbal simán fölmész, tesó. 3000 egy gombbal fölmész, tesó, eskü. Hello, Shopstak-kocsi, bitch, welcome. Viszont ezekhez ugye ez csak egy rotation segítség amúgy, tehát attól függetlenül ugye szükség van szakítása, CC-re, stunnolásra, tehát ezt nem fogja nyomni helyett, tehát ezt garantálom, tehát ez már jó. Hallgassuk meg, de ez már lehetetlen, hogy még CC-zni is fog, mert ez kizár dolog. Optimal. The goal is not like this is gonna, okay, everyone's always gonna get perfect parses and so forth going forward, but... Azt mondja, hogy nem úgy lesz az adon, hogy tökéletes mi a faszomok lesznek, hogy tökéletesen 4 targetre tudja nagyon jól, hogy Flame Strike, 3 targetre meg Pyroblast, tehát ennyire tökéletes nem lesz, viszont nem lesz teljesen hülye. But as a baseline, A botok örülni fognak, azt tudni. it should be useful the same way that many people find Hakili useful today. And really, like a lot of this building on the foundations of the cooldown manager that just Nyilván egy Arcane Mage-et vágnak be ide. came out in 11.1.5 kind of reflects us hearing people in the community telling us that they feel like they need to seek out these third-party resources just to play the game at like a baseline effective level in competitive content. Jó, tehát azt mondja, hogy olyan feedbackek jönnek, hogy egyszerűen kellenek a weak aurák, az addonok, a Hakili, a Rota Helper, a mindenféle trekkelés ahhoz, hogy egy alapszinten tudja játszani. Zárójelbe hozzáteszem, hogy 3K jó weak aura nélkül, oké? De alapvetően, hogy erről van szó, nyilvánvaló srácok, hogy ténylegesen nagyon nagy segítség, és kell is nagyon sok helyzetben ezek a dolgok, nyilván egy szinthez kell, tehát nem muszáj, mert nem életbevágó, mert nem leszel e-sportoló. Ha e-sportoló akarsz lenni, akkor biztos, hogy muszáj lesz, csak 3000 raiderióval nem vagy e-sportoló, és 3002-vel sem. Oké? Content, and us asking like, is that where we want the game to be in the long term, and what can we do to build in native solutions to many of. Na ez az, hogy egyszerűbb játék, ez a nagyon csúnya amúgy, mert ez, amit nagyon nehéz lenne megcsinálni, és ez lenne jó. Ez lenne jó, hogyha nem az lenne a játékban nehezítés, hogy trekkelni kell 1 millió dolgot. Erről már volt szó régebben, mert például megnézze egy League of Legends nevezőti játékot, ott 4 darab gombod van. Nem kell trekkelni semmit, csak a körülötted lévő mondjuk ugye plusz 5 enemit, plusz a csapattársad, 10 dolgot. És mégis olyan igazából a League az egy tök egyszerű játék szerintem amúgy, tehát így könnyen föl lehet fogni, nyilván tudni kell az eneminek a spelljét, mert mindent, ezeket tudni kell, de értitek, amit mondok, tehát egyszerűen ez mégis egy fajék, egyszerű játék, és mégis jó, tehát az lenne ténylegesen a király, csak ezt senki nem tudja, hogy hogyan, tehát itt könnyű mondani ilyet, hogy akkor lehet, hogy egyszerűbb játék kéne, tehát mondod azt, hogy hátradőlsz, ez pöccinted a sört, érted? Lehet így is mondani, csak az a baj, hogy ezt kitalálni nem tudna. Tehát ezt a kérdést felrakod mondjuk 20 000 embernek, szerintem abból 19.999 fasságot mondana. Okay? These problems. Like the base construct of it, there is this will help you learn what you're supposed to do if you are new. And then there is hey, I don't want to be the best player at this game. That's totally fine. I play it for a different reason. Nem akar a legjobb játékos lenni, stb. Ezért használja ezt a Rota Helper. Collect things. I want to like understand the story. Friberti meg tudta oldani, igen. I want a quest. I want a level, right? And I don't want to feel like I can go into any content and I just don't really know what I'm doing. I feel anxious about that. Like you have the ability to just be like, okay, well at least Blizzard's got me. You know, I can have something at a base level where I can press one button and just kind of hang out and play the game. I have one question about the actual rotational thing. Azt mondja, lenne egy kérdés ezzel a rotációval kapcsolatosan. So is that biztos nem skriptelt kérdések. Going to like change with talent? So like let's say, is it going to work off the base talent build, or let's say you select a talent that now moves a AoE button into your single target rotation? Is it going to be smart enough or planned to be smart enough to incorporate a bunch of different potential talent builds?
The goal is that it's aware of your talents, and the logic is conditional based on what you do or don't have talented. As with, Ez nagyon kemény amúgy. Hát az játékos egy olyan ez őrült, aki ezt kitalálta. Tehát itt olyan szintű botolásról van szó, amúgy srácok, ez ilyen fel nem foghatatlan amúgy. Tehát ez a Blizzard történelmű, a World of Warcraft történelmű, ilyen szintű dolog, hogy azt akarja mondani Ion Hazikosztász, hogy tök mindegy milyen talentom vagy, tök mindegy, hogy mivel vagy, tök mindegy, hogy mi van, ez a cucc, ez egy gomb, ez meg fogja neked azt oldani, hogy nagyjából ő tudni fogja, hogy miről van szó. Hát elég, én se gondolom, hogy ez egy nagyon jó dolog, de talán több segítség, mint a semmi, I don't know. Talán több segítség a kezdőknek, hogy egy gombot kell nyomni, nem tudom én sem, nem értem én sem, hogy ez miért van. A helyzet az, hogy nagyon sok gomb van a játékban, 20 gomb van a játékban, és nehéz, bonyolult karaktertől függően, bonyolult dolgokról van szó, és egyszerűen ez egy ilyen dolog. This is going to be something that continues to evolve. We may not have every single possible permutation accounted for in the version that we roll out with, but it should still be very useful. Nehéz, persze, hogy nehéz megtanulni. Ez a lényeg a játéknak, hogy nehéz, és bele kell tenned az idődet. Csak az a baj, hogy kinek van erre ideje már? Senkinek. Ennyi. És akkor ő elkezdi majd nyomkodni az egy gombját, leüti az elefelen a bosst, és ennyi volt a játék neki. In that form to Igazából. everyone, and we'll just get refined from there. Similar to the cooldown manager that we know is like, that is a first take at this. Igen. We have plans to add. Jó, tehát arról van szó, hogy van ez a dolog, ugye ez a Hekiri, plusz ugye már tudjátok, ugye a CD trekkelőt, biztos láttátok már, és kipróbáltátok a CD trekkelőt, hogy ott fölötte van az action bar fölött a CD-tek, és trekkeli azt, hogy milyen dolgok proccoltak be. Ezek mind egy kezdetleges beta dolgok, és azon van a Blizzard, hogy ezek pacekon legyenek. Ezt fogják most mondani. And much more customization, much more Még több mozgatás, kosztumizáció, stb. functionality to that over time as well. Okay. Yeah, I think it's a really exciting. Jó, ezt a videót amúgy nem láttam még egyszer, srácok, és csak hozzáteszem, mielőtt még itt valaki azt hinné, hogy jövőbe látok, de ismerem már Ion Hazikosztász szójárását. Feature individually. The thing that's most exciting to me is in the broader context of the cooldown manager, of all these other edit mode changes that have come out. You know, there was a time 5 years ago in WoW where if you were just getting into the game, there was an intimidating list of these are the add-ons that you need, and if you're not using these, you're kind of worse, right? Like you're noticeably worse. If you can't track your group members' major cooldown, right? Like you're worse at Mythic Plus than somebody who is, right? And it seems like the goal that has been accomplished with a lot of these things that have been coming into the base UI is you can use those add-ons if you want, but we now have a native way to the game where you don't have to get an add-on. That is pretty much exactly our. Jó, tehát arról van szó, ugye, hogy vannak olyan addonok ugye a játékban, úgymond, mivel az emberek terjesztik ezeket, hogy az addon az ő kötelező, tehát például, mit tudom én, DBM-et ezt én is egyből letöltöm, tehát akinek nincs DBM, az valószínűleg kattant. És akkor ez például a DBM, ugye az egyik, ami kell. Mondjuk régen volt a Bagnon, ami olyan volt, hogy az nincsen, akkor gatya. Valamint CD trekkerek, tehát hogy a csapattársaidnak a CD-t mutassa, és erről beszél a csávó, hogy ezek olyan dolgok voltak, hogy egyszerűen ezek ilyen must have, ilyen kötelező, hogy ha ez nincs, akkor gatya van. Hát hogy akar sikert, nem teszi semmit, ilyentre üdvözöllek 2025-ben szerintem. Én erre csak ennyit mondanék. Tehát hát ez embereknek már nincsen idő ilyenekre, hogy valamit csináljanak is. A coin is azért sírnak az emberek a coin miatt, hogy altak nem lehet kivenni. Ezek után én mit mondjak erre? Ezek után mit mondjak, hogy valaki ilyet mond, hogy altra nem lehet kiszedni azt a coint? Én már erre nem tudok mit mondani. Erre csak annyit tudok mondani, hogy 2025 nincs idő ilyenekre. És az játék, hogy egy gombot nyomsz, mint egy idióta, ennyire minden, mi van a képen, beszélj, hogy nyomkod a space-t és örülsz. Hát kb. Látod, hogy a Metin 2-ből is mennyien játszanak. Jó, nem olyan sokan, de érted, azért szeretik nyomni ezt a space-t. Igen, az is igaz, hogy igazából az Outward-höz nem kell nyomni semmit amúgy, csak egy kicsit lehet, hogy ilyen. Ugye, én amúgy személy szerint szerintem én ezt használni fogom amúgy, tehát én ezt használni fogom, mert ez tök jó. De mondjuk amúgy mi van, hogyha healer vagy amúgy? Kajak, geci. Erre ki fognak térni, mi van, hogyha healer vagy? Bro, what the fuck, dude?
Vagy ha tank vagy. Júj. Our long-term philosophical goal here, right? Like, add-ons are amazing. The things that the community has done over the last 20 years to allow people to experience different. Most ugye arról van szó, hogy az addonok geci jók, ugye ezt mondja én az, hogy nagyon jók az addonok, és az, hogy a community, ugye a közösség, ez hogy felépítette az addonokat, hogy igazából ezzel igazából valaki igazából segít valaki más. Ezek ilyen segítségek azért, az addonok azok egy segítségek, és ezt ecseteli, hogy mennyire király ez, hogy ugye, hogy az addonok itt vannak, és ezzel segítik egymást, és hogy ez mekkora munka ez amúgy, és tényleg amúgy alapvetően le a kalappal az addonosok előtt amúgy, akik csinálják és segítik az embereket, úgyhogy azért nem mindegy azért, hogy valakinek sokkal könnyebb lesz a játék így. Aesthetics, different functionality, have information available at their fingertips. Like, that is a huge part of WoW's success, and we don't question or want to undermine that for a moment. At the same time, like as you said, ideally it is about what do you want? How do you prefer to have things presented to you? And not what do you have to do? What is a group mate or raid leader or whatever telling you must download? Or if you ask people, hey, how can I get better? I'm really struggling at this. The first answer shouldn't be, well, download this add-on, this add-on, and this add-on, otherwise you're doing it wrong. Because that's starting to get into that mandatory place, whether we like it or not. So yeah. Jó, tehát arról van szó, hogy jön egy új player, és akkor megkérdezi valaki megkérdezi egy kezdő, hogy tudnék jobb lenni a játékba, és az a baj a Ion házikosztásnak, hogy erre az a válasz, hogy töltsd le ezt a vékorát, azt a vékorát, és ezt töltsd le, azt trekkeld, azt nyomkod meg, és ez a baja ugye a dolognak, és ez nagyon jó, hogy végre előjött, mert szerintem ez egy nagyon régi probléma már, hogy egyszerűen vékor nélkül tök szar úgymond a trekkelés, tehát vagy egy Mythic raidbe azért valószínűleg kell azért vékaura, vagy komolyabb kulcsok, hogy lássad, hogy miről van szó, mert a játék az úgy nehezedik, hogy nem úgy nehezedik, hogy mondhatjuk, hogy skill nehezedés, nem skill nehezedés van a játékban, hanem track nehezedés, hogy egyszerre 20 dolgot figyeljél. És erről volt szó itt régen már a csatornán is, hogy ez egy kurva egy probléma, és ezt kéne megoldani, ugye, amit Iántól is mondott, és nagyon jól mondta nyilván, hogy ezért kéne a játéknak máshogy lennie nehéznek, de hát ezt nyilván erre a válasz senki nem tudja, ezért ők is elkezdik valószínűleg implementálni az addonokat, hogy legalább letölteni ne kelljen. Yeah, I think, longer term, these initiatives kind of fit into part of, how we're thinking about the role of add-ons in WoW. As we can probably all agree, today, there is a sense that if you want to really be the best you can, if you want to play competitive content, there are certain add-ons that are required, that are simple. Így van. Ezt kimondta jön azok azt, ahhoz, hogy te nagyon komoly szinten játszál, azokhoz kell addon. Ennyi. End of the day, erről van szó. Oké? De még egyszer mondom, 3000 raider jó, és 3002 az nem azt jelenti, hogy te geci kemény vagy, oké? Az addon nélkül is meg lehet csinálni. De ha te még komolyabb akarsz lenni, akkor viszont jó. Akkor viszont kellenek azért sajnos. Simply going to improve your success over not having them, period. We would like to get away from that being the case. I think I'd love to see a WoW one day where you can still customize the aesthetic look of your UI, you can have information and quest helpers and all the other things that you might want to have to make your experience a bit more seamless. But that at the end of the day, when you're in competitive content, when you're queuing up for a rated PvP match, when you're going into a high key, when you're trying to get a first kill on a raid boss, there isn't the sense that you are, just holding yourself back if you're not using specific tools. Jó, tehát arról van szó, hogyha nem használsz addonokat, vagyis hogyha te bejössz a játékba, akkor is legyen az, hogy nem kell hozzá specifikus addon, hanem hogy addon nélkül is tökéletesen játszható legyen a játék. Ez ugye, amit Ion házikosztás akar. We know that there's a lot of work to do to get to a place where that could be the reality. The first steps really are going to be continuing to build up the just right out of the box functionality that World of Warcraft offers to shrink that gap. But at the same time, I think we're aware that at the very end of this process, we probably are going to have to rein in some of the functionality that add-ons currently have to do like real-time in-combat problem solving specifically, where it's like automating coordination, communication in ways that are always going to be better than anything the UI could natively provide you as long as they remain possible. Yeah, so that moves us into like raid bosses where I don't want to name any names, but there are people who have optimized a little bit of their own fun out of the game sometimes.
I don't know where any of them might be sitting. They could be anywhere. They could be in this room with us. Hey man, I am the like number one. Let's just YOLO this. Let's just do the fight. Let's make it work. And then sometimes it gets to let's try to make something that could be 95% successful, 100 or 99, right? And there's a lot of frustration with the tech involved with that. I would definitely be. I think a lot of the rating community would be pretty for that. You know, I think a well-designed mechanic that the game giving you enough information to solve this on your own realistically. A lot of the times the community will just use one because it's like what everyone else uses. It gets you in the same place. But if that doesn't exist and the game is giving you that information, it's objectively better, right? And even if you are doing it very well, you know, manually, it's always going to be better to do it perfectly in a competitive situation. I mean, having watched, you know, your raid leading, for example, over many, many years over the race to world first, like years ago, you would call much more stuff verbally. Very like true. going back to, you know, Legion, BFA era, whereas nowadays it seems like if there is something you're calling repeatedly on attempts, the first thing you're doing is asking if, hey, can we automate this and get me out of the business of talking, which seems like it might be. Nagyon nagy dumát nyomott Ion Kostas. Nagyon nagy pofont adott most a Maxnek. Arról van szó ugye, hogy ugye régen ugye a Max ugye többet beszélt a raidről. Tudjátok, hogy például arról van szó, hogy oké, most jön a mit tudom én, most jön ez a lézer, IQ a lézerből, értek? Mint amit most is hallottak, mit tudom én, raiden, amikor raideltek, és van egy team leaderetek a guildbe, és mondja, hogy IQ ebből, IQ abból, stb. És most már arra hajaz a játék, hogy már ilyen fokozaton is, mint a Mythic utolsó boss, tehát World First emberként olyanokról van szó, vagy szakadjon a háló, így van. Olyanokról van szó, hogy már ez a csávó megpróbálja ugye úgy a VK-órába megírni azt, hogy na most ebben a másodpercben ez fog történni, és akkor a VK-óra beírja, hogy bum, most állj félre jobb oldalra. És ezt akarja automatizálni az összes emberre, hogy már neki ne kelljen úgymond beszélnie erről, hanem hogy még könnyebb legyen az egész, értitek? Tehát, hogy erre felé hajaz a játék, hogy már minden automatizálva van, tehát már mondani se kell, hogy na most akkor ide megyünk, oda megyünk, ami szerintem az egy ilyen jó feelinget azért, tehát egy raid leader az szerintem nagyon szükséges, de ugye ők már arra hajaznak, hogy inkább mindent a VK-óra mondjon, és ők írják ugye a VK-órát. Nyilván ilyen VK-órák nem valószínű, hogy vannak csak úgy, amiről ő beszél, hogy egyszerűen ezek már ilyen saját készítésű VK-órák, hogy minden automatikusan tudja mindenki, hogy na most ide, na most oda, stb. És igazából már egy addon mondja meg, hogy mit csináljál. Tehát már ott tartunk lassan amúgy a VK-órák miatt, hogy már magától megy a karaktered, érted? Tehát ez az, ami nagyon para. Hello, 4 gyerek és 3 munkahely mellett nincs időm játszani, nem akarok tanulni, nem érdekel a más játékat. Elbaszom, van erdőség játékot. Így van, gyerekek, így van. Mert most mi a kemény Rio score, vagy hogy érted? Hát a kemény Rio score még 3400, 3300 talán ilyesmi, azok már azért zoralak. Az már egy elég komoly beugró arra, hogy valami legyen. Okay. Less enjoyable for you as a raid leader? Yeah. Oh, I mean, if we're talking about that, I could talk all day about that. Yeah. No, I mean, I felt like you certainly had more of an impact when you had the ability to, you know, influence the fight more. But the reality is just getting some way to automate it for your players is just better. You know, it is funny. Like when I do that now, I think, you know, what else can I be doing with my time? I could be like looking at other ways to optimize, and it's purely for the sake of getting better. So yeah, for my own enjoyment, yeah, that's sweet. Let's do that. I'm trying to wonder also about those kind of mechanics. So like what bosses have existed in my head, I think in the past couple of years, there's not many, but have been defined by when we're progressing this boss, we feel like maybe we're progressing a weak aura. Something like Brood Twister or Echo of Neltharion or Jailer maybe was one of the first ones, right? Igen, most azt mondja, hogy ők amúgy ugye a Liquidbe nem csak, hogy a boss progresszelik, hanem progresszelik a VK-órát, érted? Hogy egyre jobb legyen a VK-óra, tesó. Ez nagyon kemény amúgy. És ez eléggé kellemetlen. De amúgy jó, hogy ez végre előjön, mert ez tényleg ez egy komoly téma, srácok, amúgy, amiről itt szó van. Ez tényleg ez egy olyan téma, ami már nagyon durvára influálódott. And those mechanics, I feel like, could not have been done or probably would have been nerfed
without weak ores or having that effectiveness of that reduced. What do you do as a fight designer now? Do you I know you're obviously like really passionate about raiding. You've raided for a really long time. What do you have to avoid those kind of assignment mechanics? Are there things in game you can use to like naturally sort out those things? Like, do you give more time for the mechanics? Like do you have to stray away from assignments in general because the community has just, whether you like it or not, has like trained themselves to have something solve that for them? Do you have to like go back into like a more simple version of that? Do you find other ways to make fights difficult? There's obviously a bunch of ways to do that. The way we design encounters has been influenced in significant ways by the way players use add-ons. I know, Most arról van szó, hogy ezt hogy tudnák ezt ugye megoldani, ezt a problémát, és nyilván ez a legkeményebb kérdés, hogy tudod a játékot véghaudamentessé tenni, de mégis nehéz legyen a játék. Na ez ami nehéz, mert az se jó, az se jó, srácok, hogyha az endgame-et eléritek 2 gombbal. Ez se jó amúgy, mert ez nagyon gatya lenne a játéknak, mert ebbe a játékban az a jó, hogy kompetitív és versenyképes játék. Tehát ez egy nehéz játék alapvetően. És ez a probléma, hogy ezt úgy kell megoldani, hogy jobban rálátható legyen, úgymond ilyen fajék egyszerűen kell lennie, de mégis challengingnek, érted? Na ez a para. Ez a para, hogy fajék plusz challenging, ez a kettőt kéne összehozni. The community sometimes speculates that, this was built clearly to require an add-on. I can say that's never the case. No encounter designer is ever sitting around saying, all right, we're going to make this mechanic, and then players will write this weak order to solve it this way. All right, mission accomplished, let's ship the boss. But when we're thinking about the overall pacing of a fight, the tuning, we might get feedback on a fight that it feels like there isn't enough going on, when in actuality, there are 4 or 5 mechanics going on, but add-ons are largely compartmentalizing and making it so that most players don't have to think about them most of the time. And then players give us feedback that, hey, this fight felt a little bit slow, like I was just punching the boss for 3 minutes. And so then maybe we add another mechanic in the next iteration of that or a similar encounter. We get to a higher overall complexity space where, there's just, you look at the dungeon journal and you're scrolling and scrolling and scrolling, and maybe half of it doesn't even matter because add-ons are going to handle it for you. Igen. Hát arról szól, hogy hiába van mondjuk olyan szintű taktikák ki vannak távolítva, hogy folyamatosan figyelni kell mindenre, mert utána, mert ugye görgeted ahogy mondja, az Adventure Guide-ot, és akkor ekkora hosszú lista van, és a valóságban az addonnal igazából kiütöd abból mondjuk a felét. Tehát az addonnak köszönhetően a felével nem is kell törődnöd. És akkor utána bemondod, hogy ez egy easy játék, érted? Tehát ez pofátlan azért, érted? Tehát az a baj, az addon az akkora gap help, hogy gatya. Tehát addonnal sokkal könnyebb minden, kb. A fele mechanika, ami létezik, azt megoldja az addon automatikusan, geci. I think that's not a great place for things to land. It also definitely ties our hands in some ways. Like, I think we do fewer coordination mechanics than we used to. Like, there used to be, like, if you look at old school WoW days, there were encounters where, like, the primary challenge for your raid was by design coordinating some rotation. And the execution beyond that wasn't super complicated, but making sure that this thing stayed soaked or that, you were rotating people through with their debuff or whatever, that became a big part of the fight's challenge. Now, azt akarja mondani, hogy vanillán ugye az volt a taktika, hogy állj ki a tűzből, meg szókoljál valamit, és ugye ezek ilyen koordinációs dolgok, amiket az addon azért nem tud megoldani például. Tehát valami ilyesmiken gondolkoznak szerintem, hogy valami olyan lesz a játék, hogy VASD-zel egész nap, mint itt Dirty Dancing ezzel folyamatosan, vagy ilyesmi. Valami ilyenre gondolok, hogy ez lehetne esetleg ugye a challenging része. We know ultimately that that can never be the thing that we lean on for challenge, because it's going to be solved, and it's not going to be solved through what we think of as the more just interesting MMOE like communication, cooperation, figuring out systems for having these things work. Hát igen, az a baj, ez a kommunikáció, meg hogy ezt hogy lehet megoldani, meg hogy ez micsoda, ezek így, ugye ez így folyamatosan megy ki a játékból, mert már nem kell ilyeneket, már ott van az addon, megmondja, hogy na, most akkor ez jön, az jön, és ugye nincs már benne ez mint ugye régen, de régen az azért volt ez így, mert nem voltak addonok, ugye, és nem tudta senki, hogy mi a fasz van, és akkor mondani kellett, hogy igen, most itt fogunk menni, oké, ez most ezután fog ez jönni, stb. És akkor többet beszéltek, és amúgy ez egy jó feeling, ugye egy MMORPG-nek azért szerintem ez egy jó dolog, hogy ugye beszéltek arról, hogy na most akkor ide megyünk, oda megyünk, ezt tudjuk ki utána, stb. In a way that feels collaborative. Nyilván például mondjuk egy Synergon guild mondjuk, vagy bármelyik guildbe, amelyik nem
Sőt, igazából szerintem nem nagyon van olyan guild mondjuk, aki csak addonra hagyatkozik, tehát mindig van azért raid leader, és erről van szó, hogy a raid leadernek ugye mondja a cuccokat, hiába van addon, akkor is mondja, tehát akkor is elmondja, hogyha neked az addon visít, hogy most menj ki, akkor is a raid leader azért elmondja, hogy most menj ki. Na ezekről van szó például, hogy ezek jók nagyon a játék, ugye ezt jegyzi meg, ugye Ion Hazikostas. És ezek az addonok ugye nagyon sok esetben már megoldanak mindent, és nem kell mondani semmit, ami amúgy nem teljesen igaz, mert az emberek az addonra se tudnak figyelni, hogy most állják ki, úgyhogy ez egy kicsit ilyen kérdőjeles, tehát az addon se mondja, hogy hogy mondja az addon, hogy mi van, csak hiába mondja, mert ugye attól függ, hogy az emberek nem tudják, nem látják, vakok, stb. Azért ez nagyon sokszor előfordul. Na, örülsz ennek az új feature-nek? Hát nem tudom, most egyelőre még azért kíváncsiak, hogy mit jelentenek be. Ez egy gombos cucc, amúgy szerintem amúgy nem rossz. Az nem rossz magába, hogy jönnek ezek. Ugye ezeket elkezdik most, érted? Tehát ez egy gombos feature, az, hogy van CD trackelés, stb. Ezek most ugye új dolgok, tehát ezeket folyamatosan update-olják. Tehát maga a CD trackelés, hogy nem kell VK-ura meg ilyenek, szerintem ez tök jó. Úgyhogy igazából ez egy jó dolog. Az egy gombos, meglátjuk, mit fog tudni. Ez olyan, mint akkor bemondták, hogy follower dungeon, és mindenki Jézus keresztre volt feszítve így, azt ordították, hogy botos dungeonök, tesó, azt mai világban ki használja amúgy a follower dungeont? Egy embert mondjatok, aki használ follower dungeont. It's going to be downloading the weak aura pack, setting it up appropriately, maybe having 3 or 4 frustrating wipes because there was a typo in the configuration. That's not what I think anyone really wants raiding to be. And so we move away from making those mechanics as much and lean more on things that add-ons can't solve for you, like moving out of a swirly under your feet with only a little bit of time to respond. Like, I don't think it's a coincidence that more and more of Na, ennyi, amikor használják azért. our fights have those sorts of just like twitch reaction, avoidance mechanics, whereas that used to be one type of fight that we did. The design space is definitely constrained by the knowledge that, if we lean on it too heavily, it's just going to get trivialized. Some of my favorite WoW raid boss memories are bosses like Mythic Unat, Mythic Anduin. You have to spread out and then you get these marks and you have to go to the right places. And there used to be definitely a library of mechanics like that where you would get them and then you'd have to think and you'd have to have like a system and you'd have to have 20 players sort of coordinate and become one team that does. Igazából ugye a Max meg csak nézni, hogy ez a csávós tényleg arról beszél, hogy ő valamit csinálni kell a Mythic utolsó bosszon. Csak egy bólogat a Max, hogy szerinted ez semmi nem volt. As a mechanic like that, and the fact now that add-ons take on much of that job of coordinating us, I think that almost all the Mythic Raiders I know would be delighted to move back to a world where we did that in our brains, right? But in Dragonflight, Jó. És arról szól, hogy egy nagyon sok Mythic Raider Vékora nélkül elfeküdne, mint a szar. Erről beszél most a csávó, hogy Vékorával nagyon nagy segítséget kapsz, és a Vékora nélkül egy sicska lennél, nem bírnád a mechanikákat megcsinálni, ugye? we saw a little bit of an attempt to make that happen, right, with the private aura system. And what ended up happening was we still had the weak aura, but now we also have a macro that we need to press, and then the weak aura will assign us the same thing. So I'm a little bit worried. How's the arms race between the weak aura devs trying to come up with a new way around the restriction that you're putting in? Is this just a further escalation in that? Hopefully not. I think our goal here is kind of disarmament and definitely not further escalation. I think we understand that if we're not going to try more little targeted things like that are going to encourage workarounds, and it just ends up with this back and forth. Because if there is a way to solve a complex mechanic, but you have to jump through a couple of more hoops to do so, you'll do that, and then just be more annoyed by the process. Our goal is to try to get out of that space entirely, and so I think down the line eventually that may mean some broader restrictions on specifically what information add-ons have access to about combat events in real time. At the same time, we know that that's not a thing that we could just do right now without providing a lot more on our end, both in terms of just UI type functionality, but also looking at how we're designing some encounters, how some of our
Most olyasmiről van szó, srácok, hogy igazából azt akarják, hogy le akarják korlátozni a víkaórákat, amúgy majd lehetséges. De ehhez, hogy lekorlátozzák a víkaórát, ehhez szükség lesz az, hogy a játék ugye úgy kezelje dolgokat, hogy ne is kelljen víkaóra. Tehát, hogy azt akarják megcsinálni, hogy ne kelljen víkaóra, igazából end of the day ne kelljen víkaóra. És a víkaórákat meg lekorlátozzák, hogy ne kelljenek igazából. Something like this. De viszont nyilván ezen gondolkoznak, hát ez nem egy egyszerű dolog, hogy csináld meg ezt, hogy veszed ki a víkaórát, és mégis lehetséges legyen, ne legyen túl, azért van egy nagyon challenging, túl challenging, érted? És most tartunk ott, hogy behozzák az egy gombos rotáció helpert, tehát egy gombot nyomsz, és akkor érted, tehát most itt arról beszélünk, hogy egy gombot nyomunk, hogy aki kezdő, vagy új karakter, vagy altozik, azt tudja nyomni a játékot, és most azt akarjuk mondani, hogy víkaórát kitagadnánk, ugye, hogy ne legyen víkaóra, akkor viszont az annyira nehéz lehetne még annak is, aki közepesen jól játszik, vagy Mythic Progress-szel, mert nagyon sok Mythic Progress-es ember valószínűleg elfeküdne, hogy nem lenne víkaóra. És úgy, hogy ők is már alapvetően a top 2%-ba, vagy 1%-ba tartoznak, vagy 3%-ba, akik Mythic raidelnek, és még őket is felmosná a padló, vagy ugye felmosná a játék velük a földet, oké? Okay? Classes work. You know, I think there are tons of add-ons that are healthy and valuable and really important to how players play the game that do rely on that flow of information. Everything from something as simple as damage meters to, like, you know, honestly, boss time, like ability timelines, like the DBM style, like when is this next ability going to fire that people have basically been raiding with forever. That's not the like computational weak auras. That's just, hey, this ability is going to happen in 15 seconds. Like we want to build in our own version of that. Like, okay. Azt is mondják, srácok, hogy DBM-et akarnak integrálni a játékba, srácok, hogy mi fog következni, tehát DBM, mit tudom én, t-shirts múlva fog érkezni, ez a dolog mondjuk, oké? Okay? Ez a játékban valószínűleg bent lesz. I think like down the line, we'd love to see a place where there is a boss timeline as just part of the encounter UI, and that's not something you need an add-on for, and that way we can hopefully eventually get to a point where we're really just cutting out the weak aura that solves the mechanic for you, but not the informational stuff that you feel like, it really feels like the game should have been telling you all along, where add-ons are, admittedly, you know, kind of filling in some gaps there. Okay, so coming in 11.1.7, we're going to have the rotation helper, those two options. What of the rest of this initiative, is any of the rest of this in 11.1.7, or are we just starting the conversation now? I think there's a lot of stuff that we're working on. I think, yeah, we've seen the cooldown manager and then the rotation assist coming. I think down the line, it's some of the stuff that I touched on. I don't have specific patch dates right now, but we are looking at damage meters, we're looking at nameplate improvements, we are looking at, you know, like a raid encounter, information. Jó, tehát akarnak ilyen playter-addon tuningokat, meg ilyesmiket. Azt is nagyon adnám, hogyha lehetne egy kicsit ilyen kosztumizált playtered, meg minden, hogy ne kelljen arra se üzét használni, víkaórákat, meg ilyeneket. Ezek ugye jönni fognak. Most az a lényeg, hogy azok fognak jönni, amiket külön le kell tölteni, próbál a játék ugye berakni ilyen dolgokat, hogy mit tudom, playter-addon, CC figyelő, minden ilyesmi dolgot akar ugye a játék magának beszerezni, anélkül, hogy letölteni egy addont is akár. Nyilván ez még időbe fog telni, ezek minden beta dolgok. That shows you timeline of boss abilities coming up, things in that general space. You know, I think we're looking at all the places where players say right now, you need this weak aura, you need this add-on to, you know, be competitive, and asking ourselves like, how do we change our game to make that not the case? Some of that's going to be add-on functionality. Or UI functionality, other aspects are going to be looking at how we're building some encounters. Ez nagyon, nagyon nehéz kérdés, és ezen gondolkoznak, és nyilván ez a kérdés már mi is fölraktuk, srácok, hogy ezért vagyunk gecikemények, mert ezekről már beszéltünk ezelőtt is. És valószínűleg én akkor is mondtam már, hogy ezt valószínűleg ezen gondolkoznak folyamatosan, hogy ezt hogy lehet megoldani, de lehetetlen, hogy ne kelljen víkaóra, challenging legyen a játék, stb. Nagyon durva, srác, nagyon durva. Or how some class mechanics work. Like I think it's super fair to, you know, point at some specs, like let's say Outlaw Rogue, who I know are, you know, easy one to pick on in some of these ways, and ask like, how is anyone really supposed to execute this perfectly with the base UI? Almost any time we're tracking like stacks of a buff, and you need to make a decision where it's like, if you're between 4 and 7 stacks, you should do this, otherwise don't. Those are not reasonable tests for us to be posing to our players without providing them the information to do it correctly. And so Igen.
Tehát, hogy például egy Outlaw rugónál, természetesen ugye a szerencsejátékos Outlaw rugónál, geci, amire trekkelgetik el mindenféle fasságot, hogy hanyas dobtál a kockával, most csak mondtam, hogy nem vágom az Outlaw rugót most, de gondolom lehet, hogy még mindig kockadobós, dobod a kockát, és akkor ez jön ki, az jön ki, és akkor ezt ugye nem lehet magával a sima UI-jal úgymond így úgy látni, hogy maximalizáljuk a TPS-t. Tehát itt arról van szó, hogy maximalizálás. Tehát nem arról van szó, hogy te 3000 raider jó vagy Outlaw rugóval, hanem maximalizálod magadat, tehát hogy minden egyes szituációban tökéletesen tudjad a dolgot, erre az aktuális sima Blizzard UI nem alkalmas, ezt akarja mondani ugye a gyerek. We need to either provide the information, simplify the mechanic, or both. There are a lot of players who love the version of Outlaw Rogue that has existed over the past few years, so I think there's always some fear when this discussion starts up of, is the answer going to be to simplify everything? And I think it's really exciting to hear instead that the answer is, okay, we'll maybe simplify some of these huge outliers, but we're going to bring in the functionality that makes it so that instead of needing to download a WeakAura to solve this, right, instead of needing to have a complicated assistant tell you, now you're supposed to press this button, now you're supposed to press this button. De még mindig olyan szinten tartanak amúgy a Blizzardosok is, hogy ugye azt mondta az Ion az előbb, hogy vagy ugye gyengíted a mechanikát, hogy ne kelljen trekkelni, vagy az UI-t update-olod fel annyira, hogy lássál valamit. Tehát ez igazából nem mondott vele semmit, tehát, de ezeken gondolkoznak jelenleg, hogy lehetne ezt megoldani, hogy ez lehetséges legyen, és ténylegesen egyszerűen az a baj, hogy vagy nerfeled a játékot, ami nem csak arról szól, hogy nerfeled, és 3 ember örül neki, hogy na, most már tudok Outlaw rugózni, tesó, hanem arról van szó, hogy ez igazából ebből nagyon komolyan bele kell gondolni az egész játékvágat, hogy lehet az, hogy ha egyszer, akkor lehet, hogy túl egyszerű, lehet, hogy túl nehéz, stb. Nagyon nehéz kitalálni, hogy mi lenne a jó. Instead, we're going to provide that information in a more clear way than looking at the top right of your screen to see your buffs and trying to catch the rotation buff between all the other 20 that are changing in combat. That's definitely the goal. I think we want World of Warcraft to be as approachable as possible, but we also love that the skill ceiling in the game is as incredibly high as it is. Yep. That allows. Azt mondja, hogy Ion nagyon szereti azt, hogy a játék keci kompetitív, és én is egyet értek vele, és ez az, amit nem szabad elvenni tőle, és ha free-to-play lesz ez a játék, akkor biztos, hogy el fogják venni, úgyhogy ne várjátok meg, hogy free-to-play legyen, hanem most játszom mindenki, ami megteheti, hogy nem ingyenes ez a játék. És azt is mondja, viszont szeretne ugye minél több embert bevonzani a játékba, és ezért kellnek ilyen dolgok, amik segítenek, ugye, tehát minél több ember jöjjön, egy új ember, és ne az legyen, hogy neki se kezd, mert azt tudja, hol van arccal, mondjuk. For tons of differentiation and self-expression and accomplishment. But I think, a lot of at its core, a lot of skill in WoW, I think, boils down to multitasking ability. And like even just, you might be able to do amazing damage just testing it against a target dummy. Very different world when you're also in an encounter and need to do 3 mechanics at the same time. And we see, tunnel visioning DPS are a meme for a reason, right? They're just focused on their rotation and whoops, they just messed up the encounter mechanic, or vice versa. Someone who is good at mechanics, but their DPS goes off a cliff. Really, like the function of a lot of these add-ons is to offload a portion of that computational complexity. And we recognize, like, if we are removing some of that functionality, we're providing more information, we can probably remove a couple of mechanics, but still keep the same level of challenge. The goal is not to make it easier. The goal is to make it less complex. And I think that's, the things like... Így van, tehát erről van szó. A játék fajék legyen, de mégis challenging. Ennyi. Ezzel most igazából ez olyan, mint azt mondanak, hogy az örök életért megyünk, srácok. Ez olyan, mint azt mondom, hogy az örök életet kutatjuk, érted? Tehát, érted? Ez nagyon nehéz dolgok ezek. Key distinction there, because I think it often can sound like, oh, this is about, this might be about dumbing down the game or simplifying things. It's not that. It's about trying to create a more approachable baseline experience that still has every bit as much room for differentiation. When you were talking about add-ons that things have been in the game, been inspired by it, you mentioned a damage meter. Yeah. So I'm really interested in just what your view is philosophy-wise about damage meters in games like this. Mm-hmm. That's a great question. Damage meterről mi a vélemény? Az részintet sokat segítenek, nem kell mindenkinek cuttinget se curve, hogy élvezze a játékot. Igen, alapból már így van azért a játék, hogy érted, hogy azért, tehát van LFL szint, van normál szint, van HC szint, és azért ezeket azért lehet élvezni, ugyanúgy én például nem ütöttem még, érted, cutting edge soha, Mythic Progressen sem nagyon voltam még,
egy-két boss kivéve, tehát ilyen egy-két bosszok mondjuk mítiken, vagy valami, és én ugyanúgy én szeretem a játékot, érted? Tehát, és ugyanúgy, amikor nem voltam 3000 BB-on, akkor is tök jó volt, mert gyakoroltam a mage-et, mert mage ez jó, és mindenkinek a saját karaktere nagyon jó lehet. Tehát ez ténylegesen nem erről szól, de mégis az a baj, hogy azért mégis próbálnak még törekedni, hogy ez még jobb legyen, érted? Tehát most nem merülnek abba ki, hogy jó, oké, Víkaura innentől az király, jönnek a mechanikák, és ennyi, ott a Víkaura, és leszarják mondjuk, ugyanúgy rakják ki az új raidet, stb., hanem azon gondolkoznak, hogy lehet még szoralabb a játék, és ez az, ami nagyon sok játékban nincsen meg, nagyon sok MMORPG-be azért halt meg a 98% az MMORPG-nek, mert ilyen gondolkozások nincsen, mert ez igazából Blizzard az csak azt megcsinálná, hogy mindig kiadja ugyanazt, mint amit nagyjából meg is csinál, és egyszerűen ugyanúgy játszani fogod, mert nincs más rivális, semmi nincs, de ők ugye akarnak folyamatosan fejlődni abba, hogy az UI-ba, hogy ne kelljen adon, hogy a kis Pista fejlogol a játékba, akkor legyen DBM-e, stb. And I think ultimately we have to be guided by what our community prefers and what we see them doing today. The single most popular add-on used across the entire game is a damage meter. Így van, tehát damage meter a leghíresebb, populárisabb, híresebb addon jelenleg a játékba. Ez mindenkinek megvan valószínűleg. By like a fair margin. Okay. The majority of players, the large majority of players, have a damage meter add-on installed. And so that indicates that people want to see that information at least about themselves. We definitely want more nuanced measures of success and understanding like how successful were you or how much did you contribute on this run, highlighting things like interrupts, highlighting things like avoidable. Interrupt highlight. Jó, gyerekek, füstöl az Ion most. Damage to give a fuller picture of performance. But at the end of the day, I think for someone who's trying a new spec, trying a new talent build, getting a new trinket, and they want to see like how did this affect my performance compared to the last run? That's an important piece of information to have. And so I think arról szól ugye, hogy ez nagyon fontos, hogy így fejlődnek az emberek, megnézik, hogy na, most ez az új trinkettel mekkorát fog DPS-elni. Ez nagyjából a játéknak a kulcsfontosság része, hogy mekkora DPS-t tolsz, és ez hogy sikerült most, stb. Ugyanúgy a healereknek is, tankok is jobban kibírják, nekik mondjuk azért annyira nem látszik, hogy mi a helyzet, de hogy jobban kibírják. Ez egy nagyon-nagyon nagy része a játéknak az, hogy egyszerűen a DPS nézed, úgyhogy ja. És akkor az a terv, hogy ezt berakják a játékba is lesz damage meter, és emeletileg jobb lesz, mint bármelyik. We know that in any world where we were going to limit some of the ability of add-ons to like again do that real-time combat event tracking, we would need to provide a damage meter solution of our own. And I think one of the exciting things is I think if we're doing that on our end, we can also have it be server authoritative, so you're not worried about like who's in a different combat phase, who's out of range or whatever. It can just be like, this is official. Azt a kurva geci. Az official damage meter, gyerekek. Az ilyen hajlíkosztás csak ennyit mond, official, gyerekek. Hát igen, gyerekek, hát igen. Going to be accurate all the time. Nem rosszak az addonosok, de azért na, official az official. We were obviously mostly thinking about Mythic Raid when our brains go to how this is going to affect things, but the overwhelming majority of players are in heroic raids, normal raids, raid finder raids, doing Mythic Plus dungeons, right? When we're talking about making these changes to what WeCores can do, is there an appetite for changing how heroic and normal raids function as well? Like, do we see these problems in there as well for what add-ons can do and how they solve things? Absolutely. I mean, I think it all trickles down, right? I mean, I think maybe even more, a larger percentage of players doing Mythic Raid might use specific weak aura packs than, let's say, normal. But those add-ons are used by the majority of players right now, and certainly other, boss mods are as well. And I think a lot of it just comes down to, what are the coordination challenges that we're presenting? If there's something that everyone is relying on a tool right now to assist with, we would have to change it to still keep it the same level of challenging, but without that same automation assistance. And that can take many forms. It can be there's one or two fewer things to soak. You have an extra couple of seconds to like actually spread out on the fly. It's a pretty common mechanic of like, all right, 3 people get a debuff and they just have to like run out in different directions from each other. People have been just kind of playing the game and doing those for years and years. But of course, if you can if the time you're given to react is so tight
that you can't afford to do that, then people do gravitate towards, all right, we're going to put diamond, circle, and triangle on the ground, everyone's going to get an auto. Na igen, most ez például ez egy nagy brain volt amúgy, mert azt mondja ugye az Ion, hogy például ugye, tehát most megint erről van szó, hogy lehet egyszerűsíteni és addon nélkülizálni, hogy például amikor jön egy szókolás, akkor ne az legyen, hogy 0,1 secet van reagálni rá, hogy most ott szók van, és már alapból ugye ott állsz mondjuk a szókon, de tegyük fel, hogy lerakod a háromszöget, vagy a zöldet, lerakod a zöldet, és te már alapból ott állsz, mielőtt még a szók megtörténik, mert az addon ott bemondja, hogy ő 5 másodperc múlva állj rá a zöldre. És ezt úgy lehetne kikerülni, hogy például azt mondja, hogy nem az lenne 0,1 secet van a szókolása, hanem mondjuk van 2 másodpercet, ami reálisan olyan, hogy azt tudod, hogy hol vagy arccal, meglátod és elmész oda, és az már ugye nem egy addon segítsége vállalható, de ez csak egy ötlet. Ez csak egy dolog, amire mondjuk nem is gondoltam volna például, hogy ez amúgy nem rossz, mert hogyha tényleg nem 0,1 secet van reagálni rá, hanem mondjuk attól például ugyanúgy koordinálnod kell magadat a háromszögre, csak nem mindegy, hogy ugye már előre ott kell állnod, mert már az addon már súgja neked. Nyilván így is az addon mondani fogja valószínűleg, hogy mindjárt jön, az 5 sec múlva lerakadnó cucc, tehát egy kicsit érdekes, de az ötlet nem rossz amúgy. Hogy ez például egy ilyen megoldás, egy addonra akár. Assigned marker, and you just know like I'm going to run to my marker to guarantee that it's executed correctly. I think it's a bit more interesting if we give you a couple of seconds so that you can look around and make sure you're not running in the same direction, and then do the exact same thing. I mean, at the end of the day, raiding in particular, group PvE, group PvP too. Like in an MMO, a huge portion of I think the fun of it is just coordination, communication, feeling like everyone's working together to overcome some challenge in front of them. And I think getting back into a space where there's room for more of that organic collaboration as opposed to it just being like regimented and solved by an external tool. Yep. I think like will open up a lot of design avenues for the game going forward. Jó, tehát az arról van szó, ugye, hogy ez a kommunikáció, hogy együtt van az ember, nyomják azért, ide megy, oda megy, és nem az addon mondja meg, hogy odamész, és ez ugye ez a játékban ugye nagyon, nagyon szükséges, és ezt teszi Zora alá ugye a World of Warcraftot, és gyerekek, ezért ő az igazgató, gyerekek, a csávó egyszerűen azt mondja, amit kell mondania. Ennyit tudok elmondani. Hello, Pinky guys, welcome. Throughout the last couple years, especially in Mythic Plus, that had been ramping in complexity, you've seen, and actually even if you can go back, like you can see the amount of things that people have in their UI to help them know that something's happening. So like back in Power Auras, it was, there was just some giant, some giant face on your screen would pop up, and that meant that something procced. And then it's gotten more, refined. And now, even in the last, it's been ramping the past couple of years. You see like, you listen to someone's POV who's doing High Mythic Plus right now, you're gonna hear AoE, dodge, frontal, circle. Yep. Like, it's just every bit of audio aid they've used to it's in the idea of being optimal, it's not required. And especially this patch, I think Mythic Plus complexity has actually gone down as an intentional design point, it seems at least. I think you... Hoppá! Ez a szezon gyengébb lett Mythic Plusból, srácok. Liquid Team Leader mondta. Might have made a post about that. So that stuff is less required, but people have like kind of already baked that in the UI. Is that something that you're looking to either have an ability to have that in the game, or is that something you don't want to have happen, where it's more like you're organically doing mechanics because you see them, or are you okay with all of the audio and visual aids that exist currently within add-ons? I think the answer is mixed there. I think like audio prompts are something that are super valuable to people. That's something we want to continue to add support for on our end as well. Like we know we got feedback we've gotten around the 11.1.5 cooldown manager would be that many people would appreciate being able to have audio prompts tied to certain things or procs firing, and that's something they would miss about weak auras. We want to make sure that we're offering that kind of thing as well. Beyond that, I think a lot of what we've seen. Most ezt nem tessél, de mint azt mondaná, hogy ezt is be akarják, hogy legyenek ilyen hangok is ugye ebbe a beépített DBM-be, gondolom. Mondjuk ez nem lehetetlen egyáltalán. Tehát, hogy ugye nem azt kérdezte ugye a Max, hogy ezt el akarják-e törölni, hogy egyáltalán ilyen, ugye, hogy mit tudom én, hogy beordítja, hogy EOI, ugye tudják nagyon jól, hogy EOI beordítja, és ezt ő nem szereti, úgymond, az Ion, úgymond, értitek, hogy nem szereti, hogy ez legyen. Ő azt akarja mondani, hogy azért ezek kellenek, ezek a dolgok, és ugye be lesz építve az alapvető UI-ba, szerintem ezt akarja mondani, tehát hogy a Blizzardos DBM-be például. Is frankly us not doing a sufficiently good job
of telegraphing the importance of certain mechanics and their impact, and players needing to come up with solutions for them externally. Ideally, there's a concept. Igen, most arról van szó, hogy nem eléggé átlátható a játék, úgymond, tehát ez úgymond ezt ők maguknak rólják föl ezt a dolgot, hogy nem túl átlátható a játék, például még amikor 10-20 mechanika történik egyszerre, és nem tudod észrevenni a dolgokat anélkül, hogy a végigaura besikítaná neked, hogy most van dolog. Tehát ezt úgy gondolja, hogy ez egy probléma jelenleg a játékban, hogy neked addon kell ahhoz, hogy lélegezzél. We call affordance, which is basically just how well is something telegraphed, how intuitive is it with visual presentation. And ideally, the affordance of a mechanic should match its impact. And sometimes, if you have a random mob in a dungeon pack that has a frontal that will just delete you if you're not getting out of the way of it, and it's just one thing going on among a half dozen other things, why? And why? How could we call that out better? A líverek mindig lesznek, Szegi boy. Ezt garantálom neked. With visuals, with a longer cast time, with how we're creating the pack in the first place. And that's just one example of one of the areas in which we know we can do better. Something else we've talked about on the UI front is we would want the ability to, on our end, flag mob casts in Mythic Plus as lethal, as this should be a high priority interrupt, because we know players are going to basically look to solve that anyway. Yep. If there are 3 casters in a pack, and 2 of them, it's actually kind of okay to let them free cast, but one of them, if they ever get a cast off, you're probably going to wipe. They shouldn't all just look indistinguishable on your screen. Yeah. Igen, azt mondja, hogy van még egy halálos kasztolás, például Theater of Pain-be a Spear kaszt, amíg nem tudom az elejét, hogy van, valamilyen Spear, Spirit Spear, vagy valami ilyesmi, ugye az egy lethal kasztolás, tehát ez egy olyan kasztolás, hogy az bekasztolja, azonnal meghalsz. Nyilván ez, aki vékóra nélkül ment fel 3K-ra, az tudja, hogy az egy lethal kasztolás, és azt akarja mondani, hogy ugye ezeket alapvetően nem jelzi a játék külön, hogy na ez nagyon halálos, ez annyira nem. És ezt is akarják szolválni, hogy ez így ne legyen. End of the day ugyanott tartunk, hogy erre van addon, oké? Tehát ezek nem életmegváltó dolgok, ezek egyelőre csak lazulós dolgok. Tehát ezzel csak egy kicsit elfedjük a problémát egy V-kaurával, ami igazából eddig is létezett, de ez most in-game lesz, oké. Én nyilván ezt adom, mint ugye V-kaura tagadó, ezek jó dolgok, ezek nagyon nagy segítségek a játékba. Hello, Star, welcome. And us expect you to figure that out on your own. They did that in season 1, right? Wasn't there a couple casts where super giga you die death volley or something? Yeah. And they had this big animation. Our Kara casters where they hunker down, there's green glowy stuff around them, and they're casting a volley, and you're like, all right, I gotta kick You that. could be playing WoW for 2 days, and you're like, That's not happening, that can't happen. Yes. But I'm looking forward to an M+ then, where if we're talking about maybe taking away my ability to air horn myself on a certain cast, something like that, if instead I have to be now looking at a mob and there is a sort of a visual language that I can come to expect, like if the mob is hunkering down and it's got particle effects around it, that means I gotta kick it. I think that would be more fun for everybody as well, rather than having the air horns be the solution. Definitely. That is entirely our hope, right? Jó, de most az volt egy ilyen kis poén, amúgy, ami tényleg vicces, hogy ugye mit tudom én, letöltöd a délbőmet, 2 napja játszasz a játékkal, és akkor azt látod, hogy jön a horn, a kürt, és akkor belefújnak egyet a füledbe, tesó, kürt vágott, tesó, belefújnak, hogy leghalálosabb a játékban, ha ez bekaszolja, meghalsz. És akkor 2 napja játszasz a játékkal, és tudni fogod, hogy igen, ezt nem szabad engedni neki, oké? Tehát, hogy igen, ezek a dolgok, ezek vicc kategóriák. I think, and just to be super clear, I think we see the taking away part, the restricting functionality, as the end of this long road. I think we know, we want to make it very clear, we're not sitting here being like, all right, we want you to play the game the way we intended, and we're going to take away your tools. Yep. We just want to bridge that gap. And we have a lot Jó, tehát arról azt mondja az Dion, hogy nem akarja azt, hogy te neked elvegyük a kis V-kaurádat, úgyhogy nyugodjatok meg V-kaura userek, hanem inkább azt akarják, hogy ezt így áthidalni, ezt eljött, hogy ne legyen olyan, hogy ténylegesen az emberek 90%-a azt fogja mondani, hogy V-kaura nélkül nem lehet játszani, oké? Erről van szó. Of work to do on our end
to keep building up more improvements, more functionality. And it's not just the UI, the VFX change. Így van, ez nem csak a UI-on múlik amúgy, ez annyira komplex kérdés amúgy ez az egész, hogy sokan biztos, hogy nem dolgozzák fel, és csak bejönnek ide, és beírják, hogy a leverek a kulcsra az igazi probléma. Érted? Tehát ez nagyon bonyolult dolgok ezek amúgy, amiről itt szó van. That you mentioned are a part of that overall effort, of us asking, what are the places where players feel like they need add-ons to succeed? Why is that the case? And when it's like, it's not clear when you're standing in something, and so I need, GTFO or some other, sound effect to let me know that I'm standing in something lethal, it should be obvious, let's fix that on our end. And we know we want to keep chipping away at those things. Tehát azt akarom mondani, hogy ne kelljen neked GTFO arra, hogy te most egy pocsába benne állsz, ne kelljen arra GTFO, mert vakegér vagy, de attól még amúgy úgyis vakegérek lesznek az emberek amúgy. Tehát itt kicsit azért már túlmegyünk azért szerintem a realitáson, de hogy azt akarja a játék majd megoldani, hogy te amikor belállsz a pocsába, tudjál róla. I don't know. Ezek nagyon nehéz dolgok ám. De minden esetre jó, hogy erről szó van, mert ez egy nagyon fontos része a játéknak, úgyhogy ez kell ahhoz, hogy még jobb legyen a World of Warcraft. And hopefully eventually get to a point where really the only difference between what we are offering and what powerful add-ons can do is that small subset of like computational problem solving stuff, at which point we can move forward. So throughout the evolution of private auras, we've seen, initially when they came out, they were like kind of, a lot of friction was involved. And then I think they were done really, really well in a couple of cases, starting in Yggdrasil, where they were a mechanic like P1 Fire Act. You had the circles you had to quickly spread out for. They were pretty fast, but they were too fast to use a macro for it. And it basically forced the players into something they would have used a weak aura for, to just do the mechanic normally. And like, are there lessons you've learned there of like, this is actually how we can design mechanics or kind of assignment things going forward? And then also, is this, if done successfully, would this also remove private auras as what would have been, I guess, kind of a temporary solution to the weak aura problem? Yeah, we've definitely learned a lot from how private auras have rolled out. Certainly we understand that if we're ever using it on something that like is on a long enough time frame that macros are going to let you solve it and it's punishing enough to not solve it, all we're doing is creating an extra annoying hoop to jump through, and we like hotfixed off the private aura designation from some of those back in Yggdrasil, and we've let that shape how and where we use or don't use it going forward. And so yeah, I think examples like the Furak mechanic that you mentioned are ones where like when we know that everyone is in a level playing field, everyone just has to play the game, play the mechanic. We can tune it accordingly so that it's hard but doable. We'd like to be able to do more of that for sure. Yeah, I see the Furak first intermission, which was a private aura and then had to get hotfixed off of the private aura, as sort of a cautionary tale for if there's a mechanic that is only doable with the weak aura assignments, and then we take away that without giving an adequate replacement, then it's worse than doing nothing at all. What would a mechanic like that look like in a world where we don't have a computational solution to it, right? Would it be slower and fewer sets of like lower damage numbers on these things? I think probably a bit of all of that. There's multiple knobs there. There's, on Mythic we might default to like everyone in today's world, everyone in the raid has to participate in this, and there's enough things to be soaked that if anyone isn't doing it, it's not going to work out. Versus maybe shifting to a world where there's a little bit more slush, things are a little bit slower, there's a little bit more time to react, to get into place organically based on which buff you were assigned, stuff like that. But at the end of the day, our goal here is to preserve challenge, and we know that we'd have to design encounters differently in some cases to deliver roughly the same level of challenge in terms of how many pull counts it takes, just what progression looks like while living in a different mechanical world. And I know that when we talk about restricting any kind of add-on functionality, many players very rightly, kind of reflexively say or ask, well, how am I supposed to do this boss in this tier without my weak aura? That would be impossible. And the reality is, if you couldn't use that weak aura, that mechanic would be designed or tuned differently. We would have ended up nerfing it right away or designing it. Na igen, ez most egy erős volt. Igazából megint arról volt szó, hogy ugye challenging legyen a játék, de egyszer legyen. Erről van szó, hogy folyamatosan, tehát ez a terv,
nyilván ötletek nincsenek rá, ezért mondják ezt folyamatosan, hogy ez lenne a jó, és akkor jönnek mindig példákkal, de konkrét dolgot azért még ők se tudnak amúgy erre, valószínűleg. Nyilván van egy-két ötlet, ugye ez Zionnak ez a nagy kulcsa most, és éreztem is, amikor mondta, hogy egyszerűen, hát az a nagy kulcsa, hogy egy kicsit lassabb lenne a mechanika, hogy ne kelljen trekkelni. Érted? Ez egy jó ötlet, de kb. Itt tartanak szerintem, hogy ez egy ötletük van, és ez tényleg geci jó amúgy, ez egy jó ötlet. Ami nem gondoltam még én sem mondjuk, de például ez egy jó ötlet, de ugye most várjál, mit mondott? Most el is felejtettem a vonalat. Counts it takes, just what progression looks like while Ja, igen. living in a different mechanical world. And I know that when we talk about restricting any kind of add-on functionality, many players very rightly, kind of reflexively say or ask, well, ja, igen. Na az hogy ugye vannak olyan mechanikák a játékban jelenleg, ami hogyha nem lenne VK-ra, akkor az máshogy nézne ki. Tehát ugye a játék az VK-ra építkezik, ugye erről volt szó, mert egyszerűen a VK-ra épül a játék, hogy azért van az, hogy geci gyors reakció kell hozzá, hogy 0,1 sec, mert tudja mindenki, hogy arra lesz egy VK-ra, ami mondani fogja, hogy 0,1 sec és gatya, érted? És erre épít maga a játék is rá, hogy az a challenging sajnos, hogy a VK-ra hogy trekkel neked. Kb. Erről van szó, hogy end of the day, erről van szó, hogy a játék az a VK-ra van építve, és az a challenging része, hogy a VK-ra még szopósabb legyen, hogy még gyorsabban kell reagálni a dolgokra. Well, how am I supposed to do this boss in this tier without my weak aura? That would be impossible. And the reality is, if you couldn't use that weak aura, that mechanic would be designed or tuned differently. We would have ended up nerfing it right away or designing it differently over the course of even just PTR testing. Így van, csak nerfelnék, és mindenki megcsinálná VK-ra nélkül, ez lenne a valóságban. De mivel van VK-ra, és ugye ez egy geci nagy könnyítés a játéknak, ezért muszájak ugye rábaszni a VK-ra, hogy igen, te faszapó, ezt le VK-rázod, akkor ezt VK-rázd le. És folyamatosan így játszanak ezzel, érted? És aki nem használ VK-rát, az meg csak így néz, hogy 0,1 sec, boom. Oké? Okay? Ez egy elég fontos része amúgy ennek a megbeszélésnek. It's like any future design in this space will have to be built from the ground up with that in mind. And I think it's making it a little bit more forgiving in a way that makes the challenge human rather than superhuman, as it often is when we're looking at like cutting edge mythic tuned things. Because I mean, you guys are really good at the game, as it turns out, and we want to make a boss. Jók vagytok a játékban, persze jók vagytok a játékban, mert olyan challenginget próbálnak rájuk verni, te VK-rával, hogy jók vagytok gyerekek, 0,1 sec alatt tudtok reagálni, nem rossz fiúk. Nem rossz. Boss that is going to pose a challenge and is going to take you dozens of attempts, let alone 100 plus to beat. We do have to take into account the fact that not just you, but every mythic raid guild that's going to follow in your. Így van, tehát az lenne a jó, hogy érted, így kiütik, hogy VK-ra trekkel, geci nehéz megoldani, csak arra is gondolni kell, aki mondjuk ugye csak még ugye nincs olyan komoly szinten, mint mondjuk a Liquid, meg ezek, hogy nekik is legyen esélyük ugye a játékra. Your footsteps are going to be using these tools, and at the end of the day, I think players do want challenging bosses. That if we just tuned the boss around none of those things, players used all those tools, and they went in and like a late mythic boss was dying in a single night for like a cutting edge guild, rank 500 or whatever. That probably doesn't match what they're looking to get out of mythic raiding, in my estimation. And so, like, our goal is to keep the same overall level of challenge, while. Tehát az se legyen, hogy mindenki belép mondjuk a több 500 guild első nap alatt kiüti az egész bosst, ugye. Ez megint ugyanaz, hogy fajék egyszerű legyen valahogyan, de mégis halál ugyanolyan challenging legyen minimum. Tehát nem is az, hogy minimum, hanem hogy hasonló challenging legyen, mint eddig. De ezt nehéz ugye megoldani. Paring down the complexity a little bit. Even if you look at the history of bosses that sort of affected, you actually, even looking at Mythic Plus, something where the complexity has gone down from pack to pack in this patch, but the reality is you can still find challenge in it because it's infinitely scaling, and you will get to a point where it's doing too much damage to you, or the amount of damage you need to do is too high. There's been Mythic bosses that have been
simple mechanically, but have been unbelievably difficult. And that's been true all the way down the guild ranks. It's not something that's just nerfed by gear. Like Sludge Fist, Kaiveza, where you've created really intricate problems to solve where weak auras basically didn't matter. Halandris, you actually put a bomb timer very clearly in the game around the bomb. You did not need a weak aura for one of the hardest bosses ever, right? It's more just basically the solution for these weak auras has been just a very specific kind of assignment mechanic that is just like, oh, it's just so much easier to do this, right? You could build in a lot of that computational stuff in game to where even if weak auras existed, you would find people just being like, I don't know, the game just kind of does it. We have players that don't use audio sounds in weak aura packs because on bosses like Skarn, on most other bosses, there's like either an in-game sound for when the bombs are actually activating or a voice line. We have 2 players in our guild that use very minimal weak auras, and they literally listen to voice lines for when mechanics are going to happen, and it's extremely accurate, right? So I think a lot Az igen, vannak olyan guild, vannak liquid tagok, akik nem nagyon vékauráznak, srácok. Ők a szigmák ott a guildbe. of these things are already built into the base Csávó azt, hogy word first vékaura nélkül. line game. It's just about choosing like when and how to apply them. Absolutely. And yeah, I think your example, going back to Nathri of Sludge Fist, I think is a great one, right? Like a lot of that was just practice and just learning like how to react to these situations when chained to different partners and dodging the stuff. And people were in enough situations over enough time, they kind of develop that muscle memory, that sense of planning, and eventually your guild as a whole overcomes the challenge. Compared to, let's say, the Stone Legion generals that came after it, a couple of issues there, but like one of the central mechanics that was being solved by weak auras was like, all right, there's a whole bunch of soaks that need to be covered over the course of the fight, and it's not realistic to have that like 7 to 8 soaks up simultaneously, where you need to also account for like, well, this person just got targeted by different mechanics, so they need a backup to go in and do it for them. Yeah, so it sounds initially like it's, we're restricting what add-ons can do, but really we're opening up the universe of mechanics that can exist in a WoW boss without, because there are so many that you could think of right now where all of them would be, this is going to get solved by this, right? This is going to get solved by this. But if that's not the answer, then now the designers have all these tools back, and we can get these mechanics that maybe haven't been used since MOP because we've been weak auring them ever since, and now we get to solve them with our brains again. And he even mentioned too, he said like, well, there's a lot of swirlies now. Yeah. Because that's the thing, like, oh, we can always default to this and a few other things because you're not going to solve that with weak aura, so we can add fights where that's not a thing. But you remove that, that friction of there's too many swirlies goes away. And I think there's assignment, like doing a lot of these assignment bosses without a weak aura that could work would be like really fun. Like it's fun to do that. It's fun when you have 5 people that need to soak something, like the last phase of Gallywix. There's a frontal on a side of a room and 2 people die. And right now weak aura is just like, okay, well then we're gonna assign backup. So these 2 people get a big green thing on their screen, go soak that. That is something where that fight is spread out enough where you could actually communicate that. We need 2 people on the right to back up because 2 soakers are dead. Who can do it? This person says something, this person says something. Now obviously you're not gonna have that kind of communication like heroic and normal, maybe it won't be in comms, whatever, but in Mythic, that's perfectly reasonable, right? A lot of the things, like we could probably count honestly on 1, maybe 2 hands over the last like 4 or 5 years how many bosses would you meaningfully would have to have a mechanic change, but they are very impactful, very memorable, and they have been purely defined by that. Are you worried at all? Az a baj, ez már nagyon komoly témába megy át, ez a Max csávó. Tehát itt már ugye arról van szó, hogy vannak olyan bosszok azért, amelyik a weak aura is ugye nem tud segíteni rajtad ugye a weak aura, hanem ugye meg kell őket oldani külön, például backupok kellnek, meg ilyesmi, tehát valaki beugrik a szókolás, meg ilyen dolgok. About the communities, and this has certainly been ramping up over time. Like you mentioned, even for us, we were much more just do the mechanic 4 or 5 years ago than we are now. Are you worried that there has been this built-in reliance on it that might be hard to shake when creating new raid bosses? Absolutely. And I think that some of that gets back to us knowing that we need to really ease into this, that any world where we just kind of rip the Band-Aid off and say, all right, have fun, honestly, we're in a new world, as opposed to building up more built-in functionality, starting to have clearer visuals, simplify some mechanics, and then building counters and to have classes designed around a world where we know that this isn't possible. As long as people are set up for success, I think we'll be fine. Certainly, if we were to disable any functionality and then players went into a new tier and like we're just wiping to bosses and like they used to clear heroic comfortably and now they're like brick walled halfway through heroic, yeah, players like that would be a source of tremendous frustration. But we know that we need to avoid that by any means possible.
and we have a lot of work to do before we get there. Something that really encourages me is the ping system. That seems like such a perfect way to give us an option to identify where we're going, right? You can just ping where you're going, and then you don't have to... Amúgy a ping system, ez geci jó lett amúgy, aki használja amúgy. Én ugye nem használom, de például amikor tangok használnak, vagy ilyesmi, ezek nagyon jó dolgok amúgy. Nagyon jó ilyen dolgokat, nagyon király, így jelzik egymásra, úgymond ez már egy ilyen kommunikáció, ugye, hogy ugye, mert régen mondtuk, ugye, hogy mondtál ugye régen, hogy régen még szociálisabb volt játék, még ilyenek, de például a mai világban egy ilyen ping számít szociálisan kb., hogy jelzi nekünk, hogy merre fog menni, meg ilyesmi. Try and communicate with words. Vagy hogy vigyázz, vagy ilyesmi. Ezek nem hey, jó I'm going dolgok. to move over to the left 20 yards, right? Just ping where I'm going, and that opens up an ability to solve these, again, in a YOLO style, right, rather than an assignment. I think your guild did that. Ezek kicsit amúgy olyan jelzések amúgy, most így a VK-óra miatt, hogy ezek olyan dolgok, amit a VK-óra az nem tud neked megmondani, hogy te most van ez a tank, és erre fog menni például. Mert ugye ezeket, ugye ez egy olyan kommunikációs dolog, hogy ez ilyen real-time kommunikációs, tehát lehet, hogy fogyatékos a tank mondjuk, vagy valami, de és akkor hiába van VK-órád, mert a VK-óra nem fogja beszámolni ugye az emberi dolgokat, ezért ugye ez egy olyan jelzés, ami VK-óra mentes, és ezt nem tudod VK-órával trackelni, ugye, hogy most merre fog menni ugye az ember, vagy mit akar egybehúzni, vagy ilyesmi. Ezek például tök jó dolgok. Yeah. So the Echo of Neltharion, right? Yeah, we like, just pinged it. yeah. So famously, it. like everyone had the maps for that. Like, here's your exact spot you go, and then his guild was like, you know what? Everyone just ping your spot. Mostly it gets covered. People go to the same spot every pull. But if you see two pings in a spot, one person has to move, right? And that could largely solve a mechanic with just something that's already built into the game. Yeah, I think and the ping system is something we've also talked about looking to improve and to like kind of broaden the sorts of things you can do with it to give people more tools to solve these problems in a coordinated way, but using their own skill and expression instead of... Nem tudom, hogy vagytok bele, de nekem erre a pingre, nem tudom, milyen billentyűzetet kéne kiosztani, bazd meg. Nagyon szopós lehet. Another tool. When I think of World of Warcraft, I'm always thinking back to when I first started playing the game, and there was this really exciting moment where I looked at it and I'm like, oh my god, I can make this game look however I want, right? Like I can put this here, I can have an add-on that tells me what time it is in London, what time it is in Darnassus, right? I can have all the world clocks there if I want. I can have 3 different bars at the bottom of my screen. I can do whatever I want there, and to me that's always been a strength, not a weakness of WoW. So I think there's a lot of people that disagree with me on that, but then there's also people that they hear about Blizzard thinking about restricting add-ons and they're worried about losing that. Is there any intention to go after any of that kind of customization? Not whatsoever. And in fact, we're doing everything we can to, and we would do everything we can down the line to minimize any collateral damage to them. But the goal is anything that's cosmetic should be completely fair game. All informational stuff that's out of combat, like again, you have RP add-ons, help things that are tracking, helping with professions, tracking gathering nodes, helping you with quests, like you name it, a bunch of accessibility add-ons, all of those, like there's nothing harmful whatsoever about any of them. The only thing is at the very end of the day, once we feel like we've done enough on our end to improve baseline functionality, what we'd be looking at is the ability to parse real-time combat events in a way that drives, problem solving on the fly. So it's kind of, we build the scaffolding to then be able to take away the existing weak aura solutions that we have for these. How much of this is, so the thing that's excited me also about edit mode has been, it's so clearly based on what the community has learned over 20 years, right? It's like, oh, the community has revolved around this as a solution for presenting this information. Let's give them that base in the UI rather than making them download something. How much of this initiative is still going to be based on what the community says, how the community reacts, versus which of these things are already kind of locked in decisions? I'd say basically nothing here is locked in. Okay. Really, my hope today is to kind of begin a conversation about that direction and what areas are welcome, what areas maybe have more to do to convince the community on, and what areas we might be wrong on and should, reconsider. Because I think at the end of the day. Jó, tehát arról van szó, hogy mindent megpróbálunk ugye a visszajelzésekből ugye meghallgatni, hogy mit tudom én, az edit módban ugye az olyan legyen, mint a bartender annó, meg ilyen dolgok, és hogy ők nem akarnak alapvetően ellene menni ezeknek a dolgoknak, meg nem akarják az addonokat kitörölni, hát ugyanúgy minden addon létezik,
egyszerűen csak azt akarják, hogy ne legyen életszintűen szükséges valamilyen addon. Igazából ez a fő cél amúgy, tehát itt nem fognak nem tűnik el majd a London timered, meg az ilyenek, amiket mondtak itt, hogy van egy órádot felül az UI-ba, hogy mennyi az idő most éppen Romániába, vagy ilyesmi. Szóval nem kell ilyesmi, vagy hogy az ugyanúgy lehet még neked, csak ugye a lényeg az, hogy ami kulcsfontosságú addanak, meg ilyesmit, azt ugye próbálják megoldani, hogy ez ne kelljen, hogy ne legyen ilyen, hogy kulcsfontosságú addon. This game belongs first and foremost to our millions of players. We're trying to serve them as best we can in the long run. And I think több millió játékosunk. Our sense is that for many players, the feeling that they have to download and use certain add-ons in order to play the game competitively isn't really part of what's attractive about the game or healthy in the long run. And so if we can pull things back to a place where add-ons are available for those who want to use them, but people aren't feeling pressured by their groups, by just the natural demands of competition and not wanting to lose out to someone who's using more advantages, then that's going to be the healthier route in the long run. So if I was the kind of person who wanted to write a 10-paragraph forum manifesto, this would be one of the topics to do it on, right? Absolutely. We'll be reading, we'll be listening. I think this is a long path ahead. And yeah, just, curious to kick off the conversation and hear how people feel about it. So Rotation Assist is coming in 11.1.7, which is going to be hitting the PTR in the Rotation Assist, bro, let's go, dude. Ezt amúgy én várom, eskü. Very near future. Can't wait to hear people's feedback as they're able to hop on and check it out. We'll be listening closely so we can make it the best it can be for everybody. It's also been amazing to just get a chance to talk through kind of the history of add-ons in WoW. Amúgy nagyon komoly volt. Tehát ez a beszélgetés, srácok, ez tényleg ez egy annyira volt, ez egy nagyon jó dologról volt szó, srácok. Ez tényleg itt a challengingről volt szó, hogy könnyű a játék, kezdőket bevonni, az addonok hogy fejlődtek, milyen mechanikák vannak. A mechanika, srácok, a játékban a legfőbb dolog. Tehát ennél fontosabb nincsen, mint hogy a mechanika hogy történik egy játékban, tehát ez oké, valaki biztos szeret questezni és petet gyűjteni, de a nagyon nagy részek challengingbe játszanak, jó, mondjuk amúgy ez sem biztos, hogy a nagy része challenginges, mert inkább szerintem pont, hogy a kis része challenginges, de azért ezt tartsuk meg azt az ember mennyiséget, akik challengingből játszanak, azért ez egy nagy része azért a játéknak. Úgyhogy tényleg nagyon jó dolgokról volt szó, és örülök neki, hogy ezzel foglalkozva van, srácok, tehát ez a lényeg itt, ez a kulcspont, hogy ezzel foglalkoznak, mert amúgy lehetne ez egy Metin 2 is, srácok, hogy lövik lefele a játékot, oké? Okay? Where they are today and where they might be going in the future. Thank you guys for coming out. It's really been a pleasure. Yeah, thanks so much for having us here. Really looking forward to see what the community has to say about how much they want more of these casts, maybe monthly, maybe bi-weekly, weekly, whatever you guys think, put it in the comments. Daily? Daily? Yeah. You said it, it's not me. Thank you so much, Liz. This has been really awesome. Na, GG, boys! Wow. Remélem, hogy tetszett a videó. Ha szeretnél további tartalmat, akkor iratkozz fel, és ha szeretnél csatlakozni a Discord szerverünkre, ami lassan a legnagyobb óvos közösség lesz, akkor azt a leíráson megtalálod. Itt mindig kapsz értesítést a streamekről, és a közösség tagjai is itt lazulgatnak. Valamint van TikTokom, ahol 500 plusz videót csekkolgathatsz, és rendszeres feltöltések vannak. Ha viszont élőben szeretnél velem találkozni, akkor azt a Twitch-en megteheted, ahol rendszeresen van stream. A Twitch-en belül az ütemezés fülön meg tudod lesni, mikor lesz stream legközelebb. És még játékon belül is csatlakozhatsz a közösséghez, ehhez nincs más dolgod, mint játékon belül megnyomni a J betűt, majd itt megtalálod azt, hogy Join or Create Community, és a leírásban megtalálod linket, ide bemásolod, vagy rákattintasz a Join-ra. Viszont ha nincsen linked, akkor is meg lehet csinálni, akkor viszont a Find a Community ikonra kattintasz, és itt a filternél beállítod, hogy Cross Fraction, és ide felülre beírod, hogy ManipulativeAttitude, tehát ManipulativeAttitude. Rákattintasz a keresésre, és itt már be is csatlakozhatsz. Ebben a communityban jelenleg 509 ember szerepel, és nagyon fontos a csatlakozása ahhoz, hogy a streamben esetlegesen együtt játszhassunk, úgyhogy csatlakozz bátran. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk legközelebb. Hüssz!